Árult a vitának az a része, amikor a platformok vezetői, képviselői mondhatták el a véleményüket. Technikai részlet, de csak hogy nehogy véletlenül utána félreértés legyen belőle, ABC sorrendben mondták el a platformok neve alapján a képviselők a véleményüket. Baloldali Tömörülés, Demokratikus Koalíció, Észszerűség és Felelősség Platform, Népi Platform, és a sort zárta a Társulás a Szociáldemokráciáért platform, előtte pedig a Szocialista Platform képviselője, Baja Ferenc mondta el a véleményét és a javaslatait a kongresszus számára. Hát érdekes viták zajlanak a kongresszus helyszínén, elég kemény szavak is elhangzanak, de azt gondolom, hogy mindezek azért történnek, hogy a Magyar Szocialista Párt egységes, erős baloldali pártként tudjon felállni a kongresszus után, a határozathozatalokat követően, lehetőség legyen arra, hogy valóban le tudjuk váltani a jelenlegi hatalmat. Gyorsan le kell zárni ezt a vitát, hiszen sokkal inkább a pártelnök úr által bejelentett népszavazással, az ahhoz kapcsolódó aláírásgyűjtéssel, vagy éppen a sztrájkok és a tüntetések kapcsán a társadalmi párbeszéddel kellene foglalkoznunk, semmint belső ügyekkel. Azt fogalmaztam az egyik küldött, az egyik platform képviselője, ez a valódi kérdés, hogy milyen válaszaink vannak a társadalmi kihívásokra. Ez a valódi kérdés, nem az, hogy az MSZP hogyan választ pártelnököt. Éppen ezért erre kell, hogy kitérjünk. Többen a platform vezetői közül javaslatot tettek arra vonatkozólag is, hogy a határozathozatal követően a következő hetekben milyen munkát folytasson az MSZP, itt a programalkotástól kezdve a társadalmi párbeszéd különböző formáig. Mesterházy Attila megbízása révén elindult egy programalkotási folyamat, amelynek ősszel, szeptember-október környékén van az első változat, ami napirendre kerülhet majd. Ezt követően társadalmi párbeszédre kerül sor. Erről is beszéltek a platformok képviselői vezetői, és természetesen a vita eredményeképpen bízunk benne, hogy az este folyamán a határozathozatal után egy egységes MSZP tud felállni.